Sziasztok, én Lord Gyilkos vagyok, és itt vagyunk egy Lord Gyilkos, remélem ezt mondtam. Mindegy. Itt vagyunk egy újabb ARK Ragnarokkal, ahol is a mai terv sárkány tojás lopás. Biza. Lett három új madaram, és aki volt, az meg elveszett. Meghalt. Gyenge volt. Gyengék kihullanak közülünk. Na szóval, lett egy Fanny, egy Vanda, meg egy KD csapatom. Fú, ezt fura mondani. És ő a legerősebb elméletek köztük. 3200... 2100. Aha, igen. Viszont neki több HP-ja van. Stamina 2200. Stamina 3100, 1300-at bír el, de 900-at. Jó, akkor madarat váltok. Hát te maradhatsz itt igazából, téged nem viszlek sehova. Csak ezeket viszem el, hát ha kell. És kidobálom a fölösleget. Ja, öltem egy 150-es rexet. Amúgy semmit kidobtam, amit nem kellett volna. De nyugodtan kidobhattam. Csak elfelejtettem, hogy közben lett egy csomó keratinom. Jó. Hoppá. És ezekkel nagyon gyorsan lehet közlekedni viszont. És amíg ez az effekt ott van a képernyő szélein, addig nagyobbat ütnek. Sokkal. Ilyen 7x8-szor nagyobbat. Sőt, hogyha feljebb húzzuk, akkor már sokkal többször nagyobbat. És elméletileg... erre kell jönnünk az első tojásért, ami is egy jégsárkány tojása lesz. Igen, fázok, mert minden, minusz 9 fok, nem baj. Egy olyan ruha van rajta, ami inkább izéhoz jó. Ott is egy sárkány. Elméletileg ott kéne lennie. Itt kéne lennie elméletileg. Egy jégsárkány tojásnak. Na mindegy, akkor keresünk másikat, hogy mielőtt meghalunk. Hát, hogy itt elméletileg több is van. Hoppá, mutok. Kat támadnak. Ez itt sima föld. Aha, jó. Hát elméletileg itt a hasban vannak olyan helyek, ahova az olajkutat le lehet tenni, amit kitanultam. Mondjuk még nincs egy se, de ki van tanulva. Viszont egy tojást tudok, hogy hol van. Csak nem tudom, milyen sárkány tojása. Maci. Metal trapdoor. Irrigation pipe. Na, az még jól is jöhet. És akkor itt van olaj egyrészt, másrészt itt a kiára,
És az életem még nem annyira hű, de nagyon ment le. Még bírom. Viszont ott volt a sárkány, ezért elmenjük arra megnézni még. Ez egy 140-esből lett 208-as griff. Mint alapjáratom. Azóta persze... Oh, itt. Sari mama éppen nincs itt. 135-ös. Nem is rossz. Nem vagyok itt. Száj, kis maler. Még mielőtt a Sari mama észrevesz. Amúgy meg már öltem sárkányt, ja, ott van beszorulva. Szóval már öltem sárkányt, úgyhogy nem nagy kunst. Ráadásul úgy, hogy éppen ki volt fáradva a griffem, azért nem bírtam elmenni előle. És azt hittem, hogy el kell menekülni, de nem kellett. És nagyon durva, hogy így mindenfele ott van egy ilyen kis kút féleség, ahol lehet inni. Még a havasban is, bármennyire hideg van. Legalább szomja nem hoz, ha már megfogy. Na. Jó, menjünk valami kis melegebb helyre. Ahol már nem akarok éppen halálra fagyni. Mondjuk menjünk oda vissza. Igen, tudom, hogy visszajöttem. Felgyorsult, és akkor HP-ja még tök jó. Azt a minájára rakunk még, az mindig jól jön. Hopsz, itt utánunk a Sari. Aha. És akkor van még egy sárkánytojás, amit el tudok lopni. Csak az a kérdés, hogy merre. Megvan. Kell menni e fölött, az erdő fölött. Elméletileg. És... Ó! Egyenesen. És nem tudom, mennyivel fog gyorsabban azt a minálja, hogyha éppen zuhanó repülésben van. Viszont úgy tűnik, hogy sokkal. Amit mondjuk nem értek, mert éppen nem csinál semmit. Bár mondjuk akkor is nagyon fogyaszt a minálja, amikor éppen nem zuhanó repül... Akkor nagyon fogyaszt a minálja, amikor nem zuhanó repülésben van. Szerintem ugyanannyira fogy. Vagy legalábbis én ezt láttam. És itt ezen a részen átjöttem lóval. Meg vissza is mentem. Nagyon durva voltam, amikor így kerülgettem a kígyókat, a bogarakat, azokat a százlábúakat, amiket nem tudom, hogy mi a neve, ezt itt a bal alsó sorokba. A pókokat, a skorpiókat, a sáskákat. Kirázott a hideg. És akkor ezt megkerülöm az egészet, mert itt van lent a tojás, amire én gondolok, amit én meg akarok szerezni. Csak a másik irányból látszik, ebből az irányból pedig nem tudom, hogy hol kell keresni. És ezért nem akarok olyat, hogy bemegyek és ott keresgélek a sárkányok között. Amúgy meg... Tök jó ez a hely. Így griffel nem kell félned a sárkányoktól, hogyha eléggé felhúztad. Sőt, nagyon semmitől se. Na szóval, itt egy kicsit leszállok. És nézzük csak, jó.
Sárkány tojá... közben egy olyat megnézek, hogy Wyvern Egg... Igen, a G-vel azt kikapcsolom. Wyvern. Nyolcvankilencen fok. De ez minden? Wyvern Egg? Ja, mi mehetünk tovább csak. Emeltek itt van bent valahol. És már látszódni. Ott van. A legalábbis az izé. Bizony. Na, hát erre nem számítottam, hogy egy Poison Wyvern tojást találok én ott. De nagyon szép. Hoppá, megjött a Poison Wyvern. Éljük már meg. A mamit. Á, nem volt elég nagy a sebességem. De hogy lehagytuk? Most menjünk fel. Ő is elindul felfelé. Azt hiszem. Ah, egy laza 12k HP-t levittem neki. Random. Ott mi van? Eléggé meleg. Ezt meg kell hagyni, illetve egy sárkány. És itt nem tudok felgyorsulni. Ilyen ráadásul Poison sárkány. És ráadásul gyorsabb nálunk. Viszont nem eléggé. Nézzük csak. Ja, lopom a sárkány tojásokat. Hoppá, viszont... Mi? Meg az új incubation elindult lefele. De jó. Azt szóval te milyen sárkány vagy? 160-as poison! És ez hányos? És mi? Femel Poison, és pontosan 85-ös.
Akkor más a színük, jó. Azért tök jó helyre költöztem én amúgy. Nincs miért panaszkodnom. Viszont elég meleg kell nekik. Elméletileg 80-90 fok. És én ezt elhiszem, mert egy sárkány. Úgyhogy keltessünk sárkányt, gyerekek. És ehhez most a legjobb módszer az a meleg. Ja igen, itt van egy pár ilyen hűtőláda, amiben vannak húsok. Jó. Úgy. Kicsit átrendeztem, és akkor sárkány tojásnak mennyi melegre lehet szüksége? Mondjuk csináljunk egy pár izét, standing torch. Ott. Ja, csak nincs fám, mi? Nincs hát. Trifecske. Megyünk fáért. Ha elég jó évben veszi a... akkor gyorsan abban is fut. Viszont... igen. Sebződik. Hogyha nagyot esik. Szóval ő nem olyan, mint a többi madár, hogy elkezd lefelé zuhanni, akkor tompítja. Hanem... ő... leesik. Még kettőt kivágok, aztán mehetünk vissza. Nem csak stand flint és stone, elnézést. Akkor még egyet kivágok. Én ma én nem is ittam. És lassan dél. És akkor kell még flint. Hát azt kapok mellé. Meg szerintem az van is. Még az a 25 darab standing torch, az biztos elég lesz. Csinálok egy 10-et. Inkább csinálok sokkal többet, mint sokkal kevesebbet. Aztán jó. Az a durva, hogy amelyik videót néztem, hogy hogyan keltik ki a sárkánytojást, az ugyanebbe a barlangba volt. Ugyanebbe, ahol én vagyok. Viszket, viszket, viszket. Kavics. Köszön. Standing torch. És mennyit tudok csinálni? 20-at? Hát mondjuk legyen egy 10 darab csak.
Itt vagyok ám. Csak viszket a lábam. És akkor... Ezt kell majd... Ezzel lehet mindent leszedni. Könnyen. Szép a bajszom. Mely... Nem ez, az. És ugyan itt csinálták, ők is nem érdekel. Igazából nem azért csinálom. Ugyanoda. És csinálok még. Ne. Erre csinálok még egy, de jó. Újra tölt. Lövök én. Jó ez. Szép színes. Jó. Stand. És az S pluszos kombol kell 10 darab. Oké. Mit el nem rontok? Ezt se lehet túl közel rakni. De már közelebb lehet szerintem. Meg ebbe több minden fér. Ez azért is jobb. Én be is bírok jönni. Jó, mennyi fám maradt? Ó, maradt egy pár. Akkor egyik fel az ide. Mondom, egyik fel ide. Standing torch-ban nem lehet fát rakni. Akkor mit rakjak ide? Raport vagy mit? Ez
Megőrülök. Azért hoztam a fát, hogy belerakjam. Esküszöm, a tábortűzből jobban kijövök. Ez se. Nem kell neki! Értem. Hát még jobb. Úval dobjuk ki. Too cold! Nincs hozzá flintem. Tukod, úgyhogy felvesszük. Nehogy megfázzon. Ez is kell flint, meg kő is. Volt elég meleg. Hát hogy már fázzunk. Még a végén odafagyok. Ugye meleget bírni fogom. Kettőt tudok csinálni. Nincs elég tetszem. Na, adjál tetszt. Adjál tetszett, tesó. Hetet tudok most csinálni. Ez egész jó. Ezzel így körbe rakom szépen. Kettőt le sem bírok rakni. Úgy. Így. Jó. És akkor hét felé osztani. És akkor van. Még kap egy felet. Nem gyújtjuk be. 3 4 Ezt már begyújtjuk. Azt is. Ez is mehet. Ez is. És is beledobjuk a fát, ez is mehet, tűznek neki, ez is. Kár, hogy nem mutatja. Tukod! És hogy ide beljebb rakva.
Incubating. Ez tök jó, mert minden. Én ide be akarlak dobni. Úgy. Incubating! Yeeeeyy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 
Csak ennyi minden, ennyi tűz kellett hozzá. Jó. Ez akkor el lesz ott. Itt már fázunk, úgyhogy tök jó. Nem fűthető a hely? És akkor van még egy jégsárkány tojásunk is. Illetve 30 perc megy a rész. Rátok van nyergem. Azt hiszem nincs. Velem is nem volt. Szabaz. Amúgy a Griffel szereztem egy csomó kardot. Nem tudom, hogy hogyan lehet ezt szerezni, de ezt szereztem. Illetve szereztem egy ostort is. Ki a nagyobb? Te 70-es vagy, te 104-es. És akkor... próba cseresznye. Biza. És akkor lőjünk innen. És akkor olyat lehet, hogy... Várjunk, lesz fel. Nem tudok lefelé mászni. Miért nem? Mennyivel gyorsabb itt feljönni? Most menni fog. Csak jó szögbe kell beállni. Fejjel lefelé megyünk vissza barlangba. És tud gyorsan menni még így is. Nagyon durva ez a tut. Hello! Megjöttem! Sziasztok! Basszus!
mennyi a kajád? Jó van benned? Ha! És ne kövess! Kell neked egy kis kaja, azt tudom. De kibe van a legtöbb kaja? Talán benned? Benned. Hú, megvan az első kis sárkányunk. Gyere onnan ki. Bevesz falulva még mindig. Gyere. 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 Jó, hogy ennyire messze kell jönnöm. Jó. Az úgy menő. És milyen nagy vagy már? Gyere elrébb. Gyere te kis aranyos! És már tudom is a neved. Te vagy toxik. Szép neved van. Na jó van. És akkor a társ barátodat is elkezdjük kikelteni. Viszont ebben már bele fogok vágni. Azt tuti. Itt már nem bírok kijönni. Szóval csak rövedezett. Azt a 8-as. Így, és akkor így bebírok menni, és ki is bírok jönni. Szuper, akkor van még ez, amiket le kell rakosgatni. Így köré. Éppen tudom, hogy már nem vesz a kamera. De már nem is olyan fontos, hogy engem megyen, nem vagyok érdekes.
visszakapcsolom a kamerát, csak előtte kicsit még elkezdem kikeltetni a másikat is. Incubating. Szuper. Nagyon durva. Nagyon jól néz ki. Na, visszakapcsolom a kamerát, aztán meg... Ja, igazából már vágok. Úgyhogy több mindegy. Uha. Titeket így is meg lehet valakulni. Ez a durva. Aha. Hipotermál. Hipertermál. Nem erre kéne adni? Négy, majdnem 200-es az armorom. Mázolj, van még ezen a kis lyukon kifér, amit ki kell. Akkor te 90-es lettél? Aha, szóval. Gyerekek, pár másodperc is ki kell a 135-ös jég sárkányunk. Gyere, gyorsan, még mielőtt túl nagy lesz a, hogy kifér. Nagyon messzire el kell jönni ahhoz, hogy kövessen. És kifért! Igen, a toxik már közben eléggé megnőtt. Toxikkánk. Toxikuskánk. Adj egy kis husit, toxik. Picinek is legyen. 7900-as HP. 6800-as. Jó, várj egy picit. Toxik, te kezdesz elég nagy lenni, gyere már ki. Kijebb. Sőt, gyere ki. Majd utána visszajössz. Esteledik? Aha. Lassan felgyorsul az idő. Na, akkor majd bent szorulj. És itt kint is megbírod magad védeni. Akkor vagy mint egy trike. Például meg se nőttél. Maxra. Ügyes toxik vagy. Ügyes toxik.
De én durva, nagyon kis aranyos. Az a durva a sárkányokban, hogy nekik is olyan a nyelvük, mint a kígyóknak, de mégsem utálom őket. Jaj, ne! Te! Wandering! Disable Wandering. Tudod mit, hátrafele gyere. Most jó helyen vagy, jó helyen vagy, jó helyen vagy. Gyere erre. De hogy dobog a lába? Na, hoppá, nehogy megüssem. Ugye az a távolságban már most is benne, pontosabban bennük mind a kettőbe, ami a legnagyobb, ami felnőtt korukban lesz. Szóval azért közelnek ilyen távol, vagy azért kell ilyen messze menni, mert hogyha nagyok lesznek, akkor nagyon, hogyha felnőnek, akkor nagyon nagyok lesznek. És folyton az arcodban lennének, hogyha előbb elkezdenének követni. Úgyhogy nem is baj, hogy ekkora, csak ugye le kell most venni. Amíg megfázok közben. Na, toxic. Hozom a testvéred. Már mint nem igazi, de testvér. Aki közben felmászott valahova. Én meg semmit se látok. Mi kell még hozzá? Nincs fám. Gyere egy kicsit elrébb. Ha meg is nősz toxiknak, toxiknak ne legyél, úgy ne nőj bele toxikba. Gini. Szépen eztek mind a ketten. Kapsz még egyet. És akkor igazából egészen gyorsan ki fog reggeledni. Viszont nekem el kell mennem kis fáért, hogy legyen torcsom. Uha. Szerintem ez tök jó, hogy a standing torcsoknak nem kell. Nem csak viszont. Nem. Azt mondom, hogy a HP-jukból megy le ilyenkor. Mondjuk az se lenne rossz. Hogyha a standing torch HP-jából menne le ez a valami. És akkor úgy lenne. Lemegy a HP-jából, viszont nem kell hozzá semmi. És akkor meg lehet javítani mondjuk. Te meg... megnőttél. Nem. De mindjárt. Jó, téged is még elnevezlek. Options, change name. Mi legyen a neve? Ice Weaver, úgyhogy... valami olyan hideg név kéne neki. Hoppá. Frost. Az egy szép név lesz neked. Igen, és már jön is fel a nap. Na, tér, mi meg akarlak. Ó, oh, meg is lehet.
Hello, valakit meg akarok ölni. Szóval szívvel vesz fel. Jó, össze, hogy erre kapsz még. Ez mennyit vesz le a staminádból? Elég sokat. Még azt hittem legalább van is ott valaki. Húha! Az úgy durva volt! Gyere! Kicsit magasabbra. Most már nem kell. Itt keménykedj! Itt keménykedj! Úgy elkaplak! Jó. Szia! Várj egy picit, mindjárt fejem megy a staminám. Addig még eszek. Mondja, mennyit se. Ó, nem is keveset. Egy hányos? Pont tudtuk, hogy hát egy sima 50-es. Hát úgy laza 10 szintet léptünk. Ebből 5-öt rányomunk a staminára, másik 5-öt ide. És majd egy kicsit a HP-jára is nyomunk. Viszont én most itt haza is repülök. Nagyon durva, hogy neki se kell nyereg. Én rá külön csináltam volna egy nyerget. Érdemes lenne Wyvern-re nyerget csinálni, hogy játékon belül itt. Hogy azzal lehessen csak meglovagolni. Mégis csak jobb az. Jó, viszont ennyi lett volna ez a rész. Köszönöm szépen a figyelmet, a következő videóban találkozunk. Sziasztok!